sminkel? De fini. Tudod, mit csinálj még? Bajszok. Fehérrel. Aha. Bajszok. Bajszok. Ezt a teszni, nem baj. Majd lesz más. Bajusz! Tudod, mit ez bajusz? Ilyen. Szép vagyok. Most meg a homlokon. Ez kitört, vagy hol van? Igen, az egyik kitört, mert úgy nem csavarta, hanem... Hú, ez a kék, ez nagyon jól fog. Ott még. De durva. Ez a kék, ez nagyon durva. De mindig nézd, rá kell tenni a kupakot, mert... Benne nem akar lejönni. De szépek vagyunk. Oda néztem, ez a magyar fejemben. De ne a szemöldökömbe! Na! A homlokát. Bajusz, így! Vagy bajusz, cica bajusz. Cica bajusz, én is cica akarok lenni, mint te. Jó, atya. Mint betörték volna. Oda, az. Úgy, de jó kis kör. Tiszta idő lesz, a kisnás leszel. Nézzetek ide, mind a ketten, nézzetek ide. Marata, nézd oda föl! Jó. Van ez egy igazi cica. Ti is nézzetek ide, mind a ketten most. Nézzünk oda, Claudia. Nagyon szép. Oda! Hú, de jó. Marata, mit csinál? Alari, ugye ez amit, hogyha itt kajálnak, hát úgyis van egy kis kék. Kék, törpikék anya. Ott van az a kék. Gyere, ezt lefestett engem.